Felejtsük el a föld gyomrába, nagyapáink sírhalmába, nemes nemzetünket, szép eredetünket. Úgy járjuk a táncot, mint a sípok szólnak, vesztünkre megtesszük, amit parancsolnak. Borotvát tettek nyakunkba, s bizták tulajdon magunkra, hogy az elnyiszáljuk, vérünket rongáljuk. Némulni s nem látni, nagyon megtanultunk. Múljunk el egyúttal, ha már megvakultunk. Felejtsük el lételünket, s minden emlékezetünket, egymás után sorba temessük a horba. Hogy vagy ne maradjon, semmi maradékunk. Vagy ha még feléled, vidd át fogyatékunk. Egy új nemzetségé váljon, mely vagy örömes szolgáljon, vagy ugyan nemesen, szabadnak szülessen. Egy új nemzetségé váljon, mely vagy örömes szolgáljon, vagy ugyan nemesen, szabadnak szülessen. Lába kakasként fut az ellen, dúlt bóbitájú nyomorult, fellegvárába beszorult, szemét dombjára beszorult. Mi várhatunk, tyúkodi pajtás? Miénk a vár? Csak táborozzunk, dalolgassunk, ígyunk, együnk, táncolva vígan felmegyünk. Mikor akarjuk, felmegyünk. Ne siessünk, tyúkodi pajtás. Mi a harcunkat megharcoltuk. Az első és a második világháború végét a vesztes fél oldalán éltük meg, s talán minden ország közül minket értek a legtragikusabban a következmények. De hát ezek Magyarország háborúi voltak? Földrajzi, történelmi kényszerek következménye volt, hogy a bennünk való részvételt nem kerülhettük el. Csak nem akarja valaki azt mondani, hogy az első vagy a második világháború Magyarország háborúja volt? Sokkal inkább a mi ügyeink voltak, szabadságharcaink, amelyeket hatalmas katonai túlerő vert le. 1711-ben, 1849-ben és 1956-ban. A Rákóczi felkelés utóhangulatát így rögzítette a 20. század elejé romantikus műdal. Nagy majtényi síkon letörött a zászló, rászállt tollászkodni egy fekete holló, tépi sötét szárnyát hullat olla rája, szegény kurucoknak rongyos dolmányára, gyászos kalpagjára. De hát tulajdonképpen mi is történt 1703-tól 1711-ig? Az előző két században elpusztult és kivérzett Magyarország próbált megszabadulni újabb hódítójától, a Habsburg dinasztiától. Hogyan is szállhatott volna eredményesen szembe egy nagyhatalom seregével, a képzett tisztikarral és hivatásos katonasággal nem rendelkező Magyarország? És ekkor történelmünknek egy szerencsés pillanatában mindkét hadsereg élén magyar ember állt. Pálffy János és Károlyi Sándor. A szatmári béke olyan, mintha nem is a kurucokat verték volna le. 12 000 kurucával kivonult Károlyi Sándor lengőzászlókkal katonazene mellett a majtényi síkra, a király pedig megígérte, hogy Magyar és Erdélyország minden törvényét szentül megtartja. 1711 után pedig bekövetkezett történelmünknek egy kivételesen békés szakasza, barokk templomok és kastélyok épültek. Jó 100 évig senki sem merte a magyar ellenállást felébreszteni.
A második nagy szabadságharcunk a 48-as. Győztes csaták sorozata után veri le két világhatalom. És az a Ferenc József, aki egy szadista őrültnek engedte át 1849-ben Magyarországot, kénytelen volt letérdelni a budai nagyboldogasszony templomban és fejére tétetni a magyar koronát. Aztán esküdtett azokra a törvényekre, amelyeknek letiprása miatt kirobbant a szabadságharc. Végül ott van 56. 5000 szovjet tank, akasztás, börtön, emigráció, mindennek vége van, és ma már tudjuk, hogy 56 törte meg a világkommunizmus gerincét, mint 1456 a törökét. Készül a Halas története negyedik kötet. Végső István tanulmányában, kéziratban olvastam a napokban, hogy a halasiak már fél évszázaddal ezelőtt összekapcsolták e három eseményt. 1956. október 31-én 10 órakor a mezőgazdasági technikum előtt közel 7-8 ezres tömeg gyűlt össze, az üzemek dolgozói, vasutasok és immások, parasztember, gazdálkodó. A felvonulást alapos szervezés előzte meg. Több ezer kokárdát is szereztek az ünnepségre, a menet a vasutas zenekarral az élen ide a Kuruc szoborhoz vonult. Itt Nagyszeder István tartott egy történelmi összefoglaló beszédet, felidézte a Kuruc-Labanc harcokat. Azután a városházához vonult a tömeg. 1703, 1848 és 1956. Két tanulsága legyen ennek a számsornak. Az egyik, hogy néhány évtizeddel később tulajdonképpen mindhárom győzött. A másik, hogy egyszer minden 100 évben talpra állunk kínzóink ellen. Csak magamban sírom sorsod. Vérem népe, magyar népem. Sátorsarkon bort nyakalva, koldusvásár közepében. Már menőben, bús világgá. Fáradt lábbal, útra készen. Körös körül kavarognak, béna árnyak, rongyos árnyak. Nótát sípol a fülembe, sípja régi babonának. Édes népem, szól a sípszó. Sose lesz jól, sose látlak. Szól a sípszó, átkozott nép, ne hagyja az úr veretlen. Uralkodást magán nem tűr, s szabadságra érdemtelen. Ha bosszút áld, gyáva, lankadt. S ha kegyet áld, rossz, kegyetlen. Üzenhettek már utánam, Kézsmák megye, Majtén síkja, határszélén botot vágok. Vérem többé sose issza, veszett népem, veszett földje. Sose nézek többet vissza.